Sziasztok, üdvözlök mindenkit itt a Napfényes Vegán Séf YouTube csatornán. Javában dübörög a vegán január kihívás. Remélem ti is tagjai vagytok valamilyen formában, és kipróbáljátok legalább erre az egy hónapra. Ehhez szeretnék hozzájárulni ismét egy recepttel. Most egy egzotikus levest hoztam, egy indonéz mogyorókrémlevest fogunk készíteni, kókusztejjel, gyömbérrel, köripasztával, mi egymás. Gyertek, tartsatok velem most is! Kezdjük is el a főzést, láttok itt sok színes alapanyagot, ennek a többsége azért elérhető, mogyoró, angolzeller, sárgarépa, hagyma, fokhagyma, gyömbér, és az egzotikus fűszerek, amire majd később kitérünk, de kezdjünk el. Először is a levesbetéttel. Készítettem már itt a csatornán ebben az évben, vagy a tavalyi évben egy fodroskell chips receptet. A fodroskell kis kertembe nő, most is vannak még ilyen kicsit fonnyattabb darabkák, ezeket szépen leszettem, ezt fogjuk elkészíteni chipsnek. Ezt most nem fogom megmutatni végig, egyszerűen csak összevágom és leszárítom egy sütőpapíron a sütőben, de a konkrét receptnek a linkjét ide mellékelem nektek, úgyhogy nézzétek meg, próbáljátok ki a ti verziótokat is. Először is csak leszárazom, leszedem a kis vastag erejét, és utána össze fogom vágni. Láttok itt ilyen lila színűt, gyönyörű, mély, erős színe van, és ezek a sima, általános zöldek. Mindjárt meg is vagyok az erezéssel. Ezek a fodroskelek egyébként nagyon sok mindenre felhasználhatóak. Leves, turmix, nyers saláta, meg lehet párolni őket köretként, ízesíteni. Többféleképpen itt most én erre a levesbetétre gondoltam, hogy mit is tegyünk, ugye egy mogyoró krémlevesnek a tetejére, ami nem ilyen hétköznapi szokványos, mert természetesen lehet pirított magvakat, vagy valamilyen pékárunak a szárított kockáját, fűszeres szárított zsemlekockát például rátenni, ami egy kicsit így ropog, de ez valami kis egzotikumot behoz még a receptben. Egyszerűen csak fölvágom 1-2-3 centis darabokra, így ahogy van, eloszlatom szépen a tepsin, kis sóbors keverékkel egyszerűen megszórom, lehetne természetesen egy pici fokhagymát, meg mindenfélét beletenni, és egy nagyon kevés olajjal meglöttyintem, amit el is oszlatok rendesen, tehát így összekeverem, mehet be a sütőbe, 100-120-150 fok, hogy kitapasztalom, hogy legalább fél óra alatt azért készüljön el, de ne égjen meg mégse. Első fázissal meg is vagyunk, természetesen ha nincs otthon fodroskeletek, vagy akár ez egy idegen alapanyag, akkor hagyjátok a fenébe, mehet rá egy kis zöldfűszer, pirított mag, sima mogyoró, bármi. Na kezdjük is el a főzést. Pici szőlőmagolajjal indítok, van itt egy ilyen nagy színes lábosom, mehet is forrósodhat az olaj, és ezekkel a zöldségekkel fogunk kezdeni. Először összepirítjuk a vöröshagymát, a gyömbért, a sárgarépát, fehérrépa, van itt egy szál fehérrépám, találtam a hűtőbe, de hát használjuk el, elfér a levesbe, és egy kis angolzeller. Összevágom tetszőlegesen, viszonylag apróra. Oké, megvágtunk mindent, mehet is egyszerre a lábosba. Gyakorlatilag így ezt hívják bizonyos helyeken a Szent Háromságnak a konyhában, tehát a vöröshagyma, az angolzeller és a sárgarépa csapata alkotja ezt, egy kis gyömbérrel kiegészülve, úgyhogy ez már önmagában egy jó alapot ad a levesünknek. Adok egy kis kakaót itt a tűzhelyre. A következő szereplőnk az a köripaszta lesz, amit majd meg fogunk pirítani, de szép lassan hagyjuk, hogy ez itt megpárolódjon, először is kapjon egy kis színt, tehát megpiruljon, és ehhez a következő fűszer lesz nekem még, ami belekerül a lábosba, ez a lime levél, amit itt láttok, picit hasonlít a babérlevélhez, ilyen össze vannak pöndörödve, ezt már most bele lehet dobálni, úgy teszek bele bőven, hiszen ad neki egy ilyen citrusos, keleties, egzotikus ízvilágot, és ezt utána bele is fogom turmixolni természetesen, ezt nem kell kivenni belőle, ha babérlevél lenne,
azt ki kéne szépen válogatni, mert azt már nem viszi úgy el a Turmix gép. És lehet, hogy elviszi, de nem kísérletezünk. Na, aztán van itt nekem még csillagán is. Ismerhetitek jó néhány receptemből, megmutatom. Nagyon szép ilyen kis csillag alakja van, nagyon különleges illata van. Ezt is így beledobálom, ezt a 4-5 szemet. El fogja vinni a Turmix gép, már kipróbáltam. Így ezeket is szépen összepirítom a zöldségekkel. Nagyon különleges illata van, ahogy a csillagán és a gyömbér és a lime levél elkezdi kiadni az ízeket. Belengít gyönyörűen a konyhát, meg hát ezek a zöldségek, ezek már önmagában nagyon szépek. És következő egy egész fahéj lesz, amit természetesen ki fogok venni. Jobban szeretem az egész fahéjt, mint az őröltet. Valahogy mélyebb ízek tudnak előkandikálni a fűszerből, úgyhogy így egybe csak beledobom, és mielőtt leturmixolnánk, majd megkeresem, nem nagy meló, hiszen egy darab van belőle, és kivesszük, addig is kioldódik, kiázik szépen belülről ez a különleges ízvilág. Ugye indonéz konyha ezekkel a fűszerekkel operál, de majd természetesen le fogjuk lazítani különböző dolgokkal a végén. Na, van itt nekem egy lime-om. A lime, a citromnak ez az egzotikus, pikáns változata, ennek is a héját fogom először használni, ami azt jelenti, hogy jól lereszelem, ha viszi a reszelőm. Még tart a zöldségek pirulása, de eljött az idő, hogy mehet hozzá currypasta. Ez a piros színű, amit tisztán növényi változatban lehet kapni. Van ebből sárga, zöld dobozos, lila dobozos. Én a pirosat használtam, most ez volt nyitva. Jó bőségesen teszek bele egy ilyen nagy diónyi mennyiséget. Vigyázzatok, mert ez tud csípni is, van benne némi só is, nagyon sok fűszer van összedarálva, növényi olajjal, krémesítve, és ezt kicsit érdemes lepirítani, ugye a lábos alján, vigyázzatok, hogy ne égjen nagyon meg, de egy kis színt azért kaphat. Látjátok, elkezdi kidobni a színét, kezd leragadni, fú, nagyon különleges, kevés szőlőmag olajjal még meglöttyintem, jó, és most ezzel is óvatosan átpirítjuk, kijöjjenek az ízek, a színek. Közben ránéztem a fodros kell chipsre, és kinyitottam az ajtaját 2-3 centire, kitámasztottam egy fakanállal, hiszen elkezdett felszabadulni a gőz, a víztartalom elpárologni a kis levelekből, úgyhogy mivel chipset szeretnék, az a lényeg, hogy ez eltávozzon ez a gőz, és így ropogós, száraz tudjon lenni a végeredmény. Na látjátok, elkezd már itt leragadni, ezt egész nyugodtan fel lehet így kapirgálni, semmi gond nincs vele. Most képződnek ezek a finom pörzsanyagok, ezek adják meg a plusz zamatot az ételünknek, amit kívülről nem lehet sehogy beszerezni vagy megvásárolni. Itt jönnek létre most. Nagyon jó. Most következik a földi mogyoró. Ez most egy sózott változat, és pirítva is van. Jobb szeretem a natúrt, könnyebben lehet bánni így az étel sósságával, de nem baj, ez sikerült hozzájutnom, egyszerűen csak beleöntöm, bőségesen látjátok a mennyiségeket, és óvatosan tovább pirítom. Direkt nem tettem még bele a lime-nak a héját, ezek a citrus illatok, illóolajok minél később kerülnek bele, annál intenzívebbek maradnak az ételben, úgyhogy ide csak a deszkára egyelőre félrehúzom, és jöhet a fokhagyma, természetesen mehet bele bőven, vagy tetszés szerint, ahogy ti szeretnétek, egy kicsit vágok rajta, ezen is pirulhat együtt, ez is még egy kicsit a zöldségekkel. Most látom, hogy készítettem ide még egy kis kardamomot, az egész kardamom mag, néhány szemet, ezt a 10-12 szemet szintén hozzáadom. Eljött az idő, hogy egy kis folyadékkal most már felöntsük. Először egy pici tamarit vagy szójaszószt öntök rá. Hát ez a pici szinte egy jó fél deci. Ez egy kicsit megint csak odapirul.
plusz ízek keletkeznek, és jöhet a víz. Bőségesen fölöntöm. Na, most jön az, hogy átnézzük, benne van-e minden összetevőnk. Ugye sót még nem tettem bele, de sós a mogyoró, és ugye a szójaszósszal is már adtam neki egy kis sósságot, úgyhogy itt nagyon fontos, hogy megkóstolom. Nem is kell több sót belerakni, hiszen még a currypasztában is van. Van itt egy pici gyömbér porom, ebből még teszek bele. Jó csípős lett, currypaszta megtette a hatását. Van még itt egy kis borsom, ebből is teszek bele. Frissen őrlöm, ilyen színes, vegyes bors. Nagyon jó. És most jön még egy kis plusz hozzávaló, a paradicsomlé. Saját eltevésű paradicsom még nyár közepéről, úgyhogy ezt is egy kicsit meglöttyintem. Egy 2-3 deci elég lesz. Itt van közben a lime lereszelt héja, ez is mehet bele úgy. Észrevettem az imént, hogy a curryport ide készítettem. Sima curry fűszerkeverék, és nem tettem bele akkor, mikor a pirulás után közvetlen érintkezhetne a hővel és az olajjal, de van egy trükk ilyenkor, följön a zsiradék a lábos tetejére, és óvatosan rászórom így a tetejére, és látjátok, a forró zsiradékkal érintkezik, nem keverem el, szép lassan hagyom, hogy kioldódjanak itt a leves tetején. Na, ki is vettem a sütőből a fodroskell chipseket. Nézzétek, milyen szépen zörög, teljesen megszáradtak. Chips hatású, ez egyébként egy egészséges snacknek is beillik, úgyhogy egyszerűen csak így ropogtathatjátok a mindennapokban. For közben a levesem, amint látjátok. Az a lényeg, hogy puhára főjenek benne a zöldségek, az már egy jel nekünk, hogy mehet is a turmixba. Ugye nem felejtjük el kivenni belőle az egész fahét, és már készülök is a kókusztejszínnel, amit előtte jól fölrázok, és már öntöm is. Bekészítem a lime-nak a levét is, ezt is a végén fogjuk hozzáadni. Ugye a lime-nak általában nincsen magja, úgyhogy itt nem kell nagyon elővigyázatosnak lenni, de azért itt szépen lecsavarom. Januárban, a Vegán Január keretében rengeteg akcióval, újdonságokkal találkozhattok, többek között talán ezzel a levessel is. Na, úgy néz ki, hogy eljött az idő, lassan jöhet a turmixolás. Elkészült a levesünk, lekapcsoltam alatta a tüzet, kihalásszuk a fahéjrudat, úgy, szépen megpuhult, fú, nagyon különleges illata van, ilyenkor, mikor megszívja magát egy kis nedvességgel. Mehet a turmixolás, természetesen utána még meg kell kóstoljuk, hiszen a fűszereket krémesítjük, eldaráljuk, akkor változhatnak az ízek, de megyek a turmixhoz közben. Elkészült a kis levesünk, az a lényeg, hogy nagyon krémes, sejmes az állaga, és ugye ezt egy botmixerrel nehezen lehet elérni, de inkább egyáltalán nem, úgyhogy egy nagy teljesítmény turmix gépet ajánlok mindenképp, ahhoz, hogy ezt az állagot el tudjátok érni. Na de most jön fontos, hogy milyen az íze, úgyhogy megkóstolom, mert még ilyenkor utána lehet ízesíteni. És jöhet a lime juice, egy lime-nak a leve, nagyon jó, kellőképpen csípős, mondhatni elég intenzív, ugye a currypasztától külön csilit nem tettem bele, nagyon jó az állaga, látjátok, hogy sűrűn folyik, krémes, nem is kell sokat tenni, egy tálba egyelőre elég lesz, és egy kis fodroskellel megszórjuk a tetejét, de természetesen mellé is tálalok, nagyon jó. El is készültem, látjátok, milyen egyszerű ez az egzotikus, indonéz kókuszkrémes mogyorókrémleves, aszalt fodros chipszel, vagy bármilyen más feltéttel, egy pici lime-ot lehet még belecsöppenteni a levesbe, és friss korianderrel is tálalhatjátok, az nagyon dukál hozzá. Mindenképp készítsétek el, ez egy kiváló vendégváró fogás, amivel ki tudtok otthon rukkolni a barátaitoknak, vagy a családnak. Még egy különlegesség, hogy a csillagánist Tomi hozta, az operatőrünk, Baliról egyenesen, köszönjük szépen,
úgyhogy egészen autentikus lett a fogás. Gyertek az étterembe, kövessétek az oldalt, lájkoljátok a videót, osszátok meg barátaitokkal, és továbbra is dübörög a vegán január. Találkozunk jövő héten is egy új recepttel. Sziasztok!